lesz, hogy éppen álláskereső. Fiatalokkal, álláskeresőkkel telt meg a megújult civilház egyik terme Moson-Magyaróváron. Információs napot szervezett a Kisalföldi Vállalkozásfejlesztési Alapítvány, hogy részletesen bemutassa azon projektjét, melynek fő célja, hogy a 30 év alatti fiataloknak és a 30 év feletti álláskeresőknek segítsen vállalkozást létrehozni. Ezzel pedig akár 4,5 millió forint támogatást is kaphatnak. Ez nem egy alanyi jogon járó támogatás, hanem egy munkaerőpiaci beavatkozás, amihez szeretnénk kiválasztani azokat a fiatalokat és álláskeresőket, akiknél megvan egy megfelelő üzleti elképzelés és egy vállalkozói attitűd, van egy ötletük, ami arra vár, hogy arra vállalkozást lehessen építeni. A Kisalföldi Vállalkozásfejlesztési Alapítvány és konzorciumi partnerei készítik majd fel a kiválasztottakat arra, hogy egy ötletből üzleti tervet hozzanak létre és elindíthassák vállalkozásukat. Miután kiválasztottuk őket egy egyszerű kompetenciaméréssel, ami tényleg minimális alapismeretekre fog szorítkozni, illetve arra, hogy néhány mondatban meg tudják-e fogalmazni legalább maguk számára azt az elképzelést, amit megvalósítani szeretnének. Utána támogatási szerződést kötünk velük, egy képzési csoportot fogunk felajánlani, és egy képzési helyet, és egy 80 órás képzésen tudnak részt venni. A képzés keretein belül a vállalkozás alapításához szükséges alapvető jogi, pénzügyi ismereteket sajátíthatják el a résztvevők, valamint ezzel párhuzamosan megtanulhatják azt is, hogyan kell tanácsadói segítséggel üzleti tervet készíteni. Az elkészült üzleti tervet pedig egy szakértői bizottság bírálja el, és az alkalmas tervek alapján lehet majd vállalkozást alapítani. Összesen 878 vállalkozás nyerheti el a 4,5 millió forintos visszanemtérítendő támogatást, melyet a Magyar Államkincstárnál igényelhetnek. Az üzleti tervet kell aztán valahogy megvalósítaniuk ebből a 4,5 millió forintból, aminek egyébként 60%-át azt a saját bérköltségükre tudják költeni, ami azt jelenti, hogy egy éven keresztül durván olyan 270 ezer forint körüli bért tudnak maguknak kifizetni, és a maradék összeg lehet az, amit mondjuk tárgyi eszközbeszerzésre, számítógépre, vagy amire éppen szükségük van, tudnak költeni. A támogatási kérelmet legkésőbb 2020. november 1-jéig lehet benyújtani a Magyar Államkincstárhoz.